Alice minden nap azon fáradozott, hogy rendben tartsa a házat és gondoskodjon a férjéről, Henrikről, aki hosszú órákat dolgozott egy ügyvédi irodában. Minden erőfeszítése ellenére anyósa, Matilde asszony mindig megvető pillantásokat vetett rá. A házasságuk kezdete óta Alice soha nem volt teljesen elfogadva. Az anyós szemében ő csupán egy haszonleső volt, aki semmi hasznosat nem csinál. Azon a reggelen, miközben Alice a mosogatónál állt, meghallotta, amint Matilda nappaliban telefonál. Nem tudom, a fiam mit látott ebben a semmirekellőben. Egész nap itthon lóg, és semmit nem csinál. Egy igazi nő rendes munkát vállalna, és nem élősködni a nyakán. Mondta megvető hangon. Alice nagyot nyelt, de csendben maradt. Mindig így volt ez. Valahányszor Henrik elment otthonról, Matilde kihasználta az alkalmat, hogy mérget csöppentsen a légkörbe, elege lett a megaláztatásból, és Alice úgy döntött, hogy nem marad többé csendben. Amikor megtudta, hogy Henrik születésnapját egy családi ebéddel ünneplik, ötlete támadt. A következő alkalommal, amikor Matilde utólagosan bántani kezdi, mindent rögzít. Másnap, miközben vasalt, Alice diszkréten bekapcsolta a tabletet, és a konyhaasztalra helyezte. Ahogy Henrik elment dolgozni, Matilde újra kezdte. Haszontalan, ez az, ami ő, ha nem lenne a fiam jószívű, már rég az utcán találná magát. Ezújtal Alice nem csak hallgatott. Felvette az egészet, eljött az ebéd napja. Az asztal tökéletesen meg volt terítve. Alice reggeltől kezdve készítette Henrik kedvenc sültjét és desszertjét. Amikor a rokonok megérkeztek, Matilde szokása szerint a figyelem középpontjába helyezte magát, és gúnyos pillantásokat vetett mennyire. Amikor mindenki az asztalnál ült, Alice felállt. Mielőtt felköszöntenénk Henriket, szeretnék mutatni valami különlegeset neki. Mondta, majd egy kattintással lejátszotta a videót a tableten. Matilde hangja betöltötte a szobát. Semmire kellő. Haszontalan. Haszonleső. Mély csend telepedett a szobára. Henrik szeme tágra nyílt, Matilde pedig elsápadt. Henrik sokban volt. Sosem képzelte volna, hogy az anyja így bánik a feleségével a háta mögött. Anya! Mi ez? Hogy tehetted ezt? Kérdezte, hangjában harag és csalódás vibrált. Matilde próbált magyarázkodni, de senki sem figyelt rá. Alice könnyeivel küzdve végre kimondta, amit oly rég magában tartott. Mindig mindent megtettem a családért. Csendben tűrtem, hogy ne bántsak meg téged, Henrik, de nem érdemlem meg ezt a bánásmódot. Minden, amire vágyom, az a tisztelet. Henrik megfogta felesége kezét, és mindenki előtt meghozta a döntését. Ha nem tiszteled Alicet, anya, akkor nem lesznek többé családi ebédek. Nem fogom hagyni, hogy többé megalázd őt, aznap óta minden megváltozott. Matilde, megszégyenülve, felhagyott a beavatkozással a házasságukba. Henrik figyelmesebb és védőbb lett Alice iránt, végre felismerve felesége erőfeszítéseit. Alice számára mintha egy teher esett volna le a válláról. Rájött, hogy a csend nem védi meg az embert, csak táplálja az igazságtalanságot. És attól a naptól kezdve Alice soha többé nem hagyta, hogy megalázzák a saját otthonában. A születésnapi ebédet követő napok új légkört hoztak a házba. Alice, aki korábban visszahúzódó és csendes volt, elkezdte újra felfedezni önmagát. Henrik támogatásával úgy döntött, hogy visszatér egy régi álmához, saját vállalkozást indít. Már fiatalon szenvedélye volt a cukrászat. Az ebéd sikerétől inspirálva elkezdett süteményeket és édességeket készíteni rendezvényekre. Kezdetben csak közeli barátai rendeltek tőle, de rövid idő alatt a részletekre fordított figyelme és szeretet, amit minden süteménybe belefektetett, hírnevet szerzett neki. Henrik, aki büszke volt a feleségére, mindenben segített, amiben csak tudott. Népszerűsítette a munkáját az irodában és a közösségi médiában is. Ami kezdetben csak egy menekülési útvonal volt, hamarosan jövedelemforrásá vált, és ami még fontosabb, új önbizalmat adott Alice-nek. 3 hónappal később Alice meghívást kapott, hogy bemutassa édességeit egy helyi gasztronómiai eseményen. Kemény munkával és odaadással tökéletesen előkészítette a standját. A nap folyamán sok látogató dicsérte a termékeit, de egy valaki különösen felkeltette a figyelmét. Ezek a legfinomabb cuccakeek, amiket valaha kóstoltam, mondta egy elegáns nő, miközben átnyújtott egy névjegykártyát.
Egy neves kávézó vezetője vagyok a városban. Szeretnénk beszélni egy lehetséges együttműködésről. Alice alig hitt a fülének. Az elismerés, amire mindig is vágyott, végre elérhető közelségbe került. Azonban volt valaki, aki egyáltalán nem örült a sikerének, amikor Matilde megtudta, hogy Alice sikereket ér el, a neheztelése csak nőtt. Számára a menye nem érdemelte meg ezt a figyelmet. Egy vasárnap délután váratlanul megjelent a házukban. Savanyú hangon megjegyezte. Most már nagyképű lettél, csak mert sütsz pár sütit. Ne tévesszem meg, Alice. A fiam nélkül te semmi vagy. De ezúttal Alice nem hallgatott. Matilde asszony, minden tisztelettel, ezt saját erőmből építettem fel. És ha megengedi, a fia büszke arra, amit elértem. Én is az vagyok, válaszolta határozott, de nyugodt hangon. Henrik, aki a folyosón hallotta a beszélgetést, belépett a szobába. Anya, elég volt. Ha nem tudod támogatni azt a nőt, akit szeretek, akkor jobb, ha nem jössz többé, mondta határozott tekintettel. Matilde szavak nélkül távozott a házból. 6 hónappal később Alice vállalkozása virágzott. A kávézóval való együttműködés nagy sikert aratott, és végre megnyitotta saját üzletét, egy kicsi és hangulatos cukrászműhelyt. Az ünnepélyes megnyitón Henrik beszédet mondott a felesége tiszteletére. Alice, te megtanítottad nekem, mit jelent az igazi erő és kitartás. Semmi sem tesz büszkébbé, mint látni, hogy ragyogsz, mondta könnyes szemmel. Alice meghatódva felismerte, milyen messzire jutott. Többé nem volt az a nő, aki csendben szenvedett. Most egy tisztelt vállalkozó, egy szeretett feleség, és ami a legfontosabb, valaki volt, aki soha többé nem engedte, hogy lebecsüljék, idővel még Matilde is megenyhült. Bár soha nem mondta ki hangosan, elkezdte tisztelni a mennyét. Tudta, hogy Alice nem egy haszonleső, hanem egy erős nő, aki bátorsággal alakította át a megaláztatást győzelemmé. Így Alice tovább haladt előre, azzal a bizonyossággal, hogy ha hiszünk önmagunkban, semmi sem állíthat meg minket abban, hogy elérjük az álmainkat. 1 évvel a műhely megnyitása után Alice váratlan meghívást kapott. Meghívták egy helyi televíziós műsorba, hogy elmesélje a megpróbáltatásait és népszerűsítse a vállalkozását. Ez egy olyan lehetőség volt, amely a márkáját egy teljesen új szintre emelhette. Henrik támogatásával elfogadta a kihívást. Az interjú során Alice érzelemmel mesélt az átélt nehézségekről, az anyósa támogatásának hiányáról, és arról, hogyan változtatta a fájdalmat erővé. A műsor hatalmas sikert aratott. Az eladások megduplázódtak, és Alice egyre nagyobb eseményekre kapott meghívásokat. Története más nőket is inspirált arra, hogy ne hallgassanak el az igazságtalanságok előtt. Egy este, amikor Alice bezárta a műhelyt, meglepetten vette észre, hogy Matilda az ajtóban várakozik. Beszélhetnénk? Hangja lágyabb volt, mint ahogyan Alice valaha is hallotta. A műhely egyik asztalánál ülve Matilda mély levegőt vett, mielőtt megszólalt. Tévedtem veled kapcsolatban. Azt hittem, a fiamat védem, de túl későn jöttem rá, hogy megbántom azt, aki a legboldogabbá teszi őt, szeme könyvbe lábadt. Vajon kezdhetnénk előről? Alice, bár meglepődött, váratlan megkönnyebbülést érzett. Egy gyengéd mosollyal válaszolt. Mindenki megérdemel egy második esélyt, Matilda asszony. Próbáljuk meg. Attól a naptól kezdve új kapcsolat kezdett kialakulni közöttük. A tisztelet felváltotta a neheztelést, és a feszültséggel teli légkör harmóniává alakult. Alice nem csak hogy kivívta a helyét, hanem azt is bebizonyította, hogy bátorsággal és elszántsággal még a legkeményebb szívek is megváltoztathatók. Ahogy teltek a hónapok, Alice műhelye a város egyik legismertebb helyévé vált. Kézműves süteményei, amelyeket szeretettel és odaadással készített, nem csak kereskedelmi sikert arattak, minden egyes édesség a megpróbáltatásokkal teli útját is elmesélte, inspirálva mindenkit, aki megkóstolta őket. Egy nap, miközben egy új kirakatot rendezett be, Alice meglepő emailt kapott, meghívták egy országos cukrászversenyre. Ez egy rangos megmérettetés volt, amelyet országos televízió közvetített, ahol az ország legjobb cukrászai versengtek a Mester Cukrász címért. Henrik, mint mindig, most is elsőként bátorította őt. Készen állsz erre, Alice? Hiszek benned. Mondta, miközben határozottan megfogta a kezét. Bár ideges volt, Alice úgy döntött, elfogadja a kihívást.
A felkészülés hetei alatt tökéletesítette a receptjeit, új technikákat próbált ki, és legfőképpen emlékezett arra, min ment keresztül, hogy idáig eljusson. Minden egyes nehézség motivációvá vált, hogy túllépjen önmagán. A verseny napján Alice összetett feladatokkal és tehetséges versenytársakkal nézett szembe. De a döntő feladatban ragyogott igazán, egy olyan tortát alkotott, amely az életútját szimbolizálta, rétegenként mesélve el a csendes szenvedéstől a személyes győzelemig vezető utat. Amikor kimondták a nevét, mint a verseny győztesét, meghatottságtól könnyek csordultak le az arcán. A színpadon, a trófeát a kezében tartva, győzelmét minden olyan nőnek ajánlotta, akit valaha alábecsültek. Soha ne hagyjátok, hogy bárki azt mondja nektek, hogy nem vagytok képesek rá. Túl tudtok lépni az álmaitokon, mondta elcsukló hangon, a verseny megnyerése után Alice előtt új lehetőségek nyíltak meg. Szakácskönyvet adott ki, motivációs előadásokat tartott, és műhelyét új városokba is kiterjesztette. Neve a minőség és az inspiráció szinonimájává vált. Matilda, aki teljesen megváltozott, szerető nagymamává vált, amikor Alice és Henrik bejelentették első gyermekük érkezését. A kisfiú, Miguel születése még szorosabbá tette a család kötelékeit. Egy napsütéses délutánon Alice a műhelye homlokzatára nézett, és visszagondolt az útjára. Ami egy csendes, bizonytalanságtól és megaláztatástól terhes álomként kezdődött, az bátorság és kitartás örökségévé vált. És így, egy nyugodt mosollyal az arcán, megértette, hogy a legfontosabb nem csupán a győzelem, hanem az önmaga előtt való bizonyítás, hogy hittel és elszántsággal nincs olyan akadály, amelyet ne lehetne legyőzni. Epilógus, az álmokon túl. 5 év telt el azóta, hogy Alice elnyerte a Mester cukrász címet. Története, amely egykor könnyekről és megaláztatásról szólt, ma a kitartás és a diadal példája. Egy jótékonysági eseményen Alice bejelentette különleges tervét, egy cukrásziskola létrehozását hátrányos helyzetű nők számára. Célja az volt, hogy visszaadjon a világnak abból, amit ő is kapott, és lehetőséget nyújtson azoknak, akiknek csak egy esélyre van szükségük. Beszéde mindenkit megérintett. Tudom, milyen láthatatlannak érezni magunkat és kételkedni önmagunkban. De azt is megtanultam, hogy ha hiszünk az álmainkban, messzebbre juthatunk, mint valaha gondoltuk volna. És így, csillogó szemmel és békével a szívében, Alice tovább haladt előre, bizonyítva, hogy bátorsággal és elszántsággal nincsenek határok azok számára, akik az álmaikat követik.